Falcon, téged ez a párbaj nem emlékeztet valamire? De igen, a régi párbajunkra. Szóval te is emlékszel rá? Persze, hogy emlékszek rá. Azt a párbajt nem lehet elfelejteni. Hol kis ennyi ideig? Meg is jött. Szevasz, Falcon, kicsit elkéstél. Csáigő. Ne haragudj, volt egy kis dolgom. Nos, Falcon, gondolom tudod, hogy miért hívtak ide? Mondd gyorsan, mert készülök a bajnokságra. Ez vicces. De pontosan azért hívtak ide, hogy kiállj jelenem, mert úgyis én is indulok a versenyem. Mi? Már megint kihívsz? A múlt heti nem volt elég? Vagy megint másik paklid van? Sokat duma, kezdjük a párbajt! Rendben. Én kezdek. Akkor húzok. Aktiválom a Graceful Charity. Felhúzok a pakliból 3 lapot, és 2-t eldobok. Aztán aktiválom a szörnyébresztőt. Visszahívom a temetőből Queen's Knight-ot. Aktiválom a Premature Burial. Visszahozom a temetőből 800 életpontért a King's Knight-ot. Aztán aktiválom a King's Knight képességét. Mellette a Queen's Knight, a pakliból hívhatom Jack's Knight-ot. És most, mivel még nem volt normál idézés, mindhárom szörnyűet feláldozom a térfelemel. És megidézem Slifer, the Sky Dragon! Slifer támadó és védelé pontja annyiszor 1000, ahány lap van a kezemben. Most 3 van. Így az ereje 3000. Első körbe Slifer. Nem rossz esó, de most én jövök. Húzom! Lefordítok 4 varázscsapdát és te jössz! Ennyi? Akkor én jövök. Húzok. Most 4 lap van a kezemben, ezért Slifer ereje 4000. Slifer, üsd ki! Állj! Aktiválok egy csapdát! Sliferre nem hatnak a csapdák. Ki mondta, Sliferre fogom használni? De akkor is aktiválom. Card Defense! Vagyis eldobok kezembe egy lapot, ami Turbo Synchro lesz. És nem vesznek életpontot, plusz. Húzok egy lapot. Scouting Warrior-t húztam. Vagyis, ha kártyafekte kerül a kezembe, megidéztem speciálisan. Aktiválok még egy csapdát. Reinforced True! Vagyis, bedézem a pakliból Speed Warrior-t. Aktiválok még egy csapdát. Graceful Revival! Vagyis, a temetőmből visszahívom speciálisan Turbo Synchro-t. Mivel szörnyeket idéztél, Slifer képessége aktiválódik. Ha 2000-től magasabb támadópontú szörnyeket idézzel, akkor 2000-rel csökken a támadópontjuk. Viszont a 2000-től alacsonyabbakat, akkor elpusztulnak. Ebben az esetben aktiválom az utolsó lapomon. Argenturi! Vagyis, drága barátom, a tekörben most szinkronidézhetek. Mindhárom szörnyemet összehangolom. Szinkroidézés! Jelenj meg! És öt! Fairy Dragon! Slifer képessége újra aktiválódik. Mivel megidézted azt a sárkányt, 2000-re lecsökkenti a támadópontját. Te jössz. Én jövök. Húzok. Aktiválom a Cartus Consonance-ot. Kidobom a kezemből Debris Dragon. És húzok. 2 lapot. Szetelek. 2 lapot. És gyere. Én jövök. Húzok. Slifer ereje most 5000, és nem hatnak rá a csapdák. Slifer, támad meg az Ancient Fairy Dragont! Aktiválom a Trick Battle. Vagyis, az a szörny fog elpusztulni, meg a nagyobb a támadó pontja. Szóval, Slifer elpusztul.
Az igaz, viszont a sebzést elszenveded, szóval vesztettél. Aztán aktiválok még egy csapdát. Defend Row. Vagyis nem veszek el pontot, plusz húzok egy lapot. Lefordítok egy lapot, és te jössz. Én jövök. Húzom. Megnézem normálba. Max Warrior. Max Warrior. Támadj direktbe! Aktiválom a csapdámat, Touch Tornado. Leszedem a Trick Battle. Majd Ancient Spirit Dragon átrakom védőbe. Szetelek egy lapot, és gyere. Én jövök, húzom. Aktiválom a Pot of Greed-et, és húzok 2 új lapot. Aktiválom az Ancient Tools-t. Vagyis megidézhetek a kezemből egy 5-ös vagy magasabb szintű normál szörnyet. Megidézem a sötét varázslót. Aztán aktiválom az Eye of Timaeus-t. Egyesítem a sötét varázslóval. Fúziós idézem az Amulet Dragont. Aktiválom Amulet Dragon képességét. Mindkét játékos temetőjéből kivonhatok annyi varázslapot, amennyit akarok, és mindegyik után 100 támadó pontot kap. 6-ot vontam ki, ezért 600 extra pontot kap. Aztán aktiválom az Awakening from Beyond. Te húzhatsz 2 lapot, én pedig a temetőmből visszavertek egy szörnyet, ami a nem más, mint a Dark Magician. Aztán aktiválom a fúziót. Egyesítem a kezemben lévő Dark Magician-t és Buster Blade-el. Jelenj meg! Dark Paladin! Állj, aktiválom a Slip Summon. Vagyis a kezemből megidézhetem Steam Synchro-t. Használom Steam Synchro képességét. A te körödben most szinkrózhatok vele. Steam Synchro-t és Max Warrior. Összehangolom. Steam Synchro-t és Max Warrior összehangolom. Jelenj meg! Black Rose Dragon! Használom a képességét. Úszítom az egész pályát. Használom Amulet Dragon képességét. Mivel elpusztul, a temetőből megidézhetem a Dark Magician. Támadok vele direktbe. Aztán átadom a kört. Én jövök. Húzom. Mivel neked van szörnyed, nekem pedig nincs. Én van a speciálisan Double Delta Warrior. Aztán normálban megidézem Road Synchro. Használom a Road Synchro képességet. Ha őt szinkronidézéshez használom, 2-vel csökken a szintje. A 2 szörnyet összehangolom. Szinkronidézem Retragonásítját! Sajnos, mivel Double Delta Warrior használtam hozzá, ebben a körben nem támad. De jössz. Én jövök. Húzok. A Dark Magician-t védelmi állásba fordítom. Szetelek egy lapot, és te jössz. Én jövök. Húzok. Red Watch, támad, Dark Magician! Végül, szetelek egy lapot. Én jövök. Aktiválom a Cards of Sensitive. Mindketten addig húzunk, míg 6 lap nem lesz a kezünkbe. Vegyen. Eldobok egy lapot a kezemből, és speciálisan megidézem a Trickit. Aztán aktiválom a 5 Star Twilight-ot. Feláldozom a Trickit, és speciálisan megidézem a Kuribó fivéreket. Lefordítok 2 lapot, és te jössz. Jó. Én jövök. Húzok. Játszom a One for One. Kidobom a kezemből Clipboard Hedgehogot. Majd paklimból megidézem Tuning Bell. Normál idézem Junk Synchron. Használom a képesség, visszanyúlva le Turbo Synchron. Használom Clipboard Hedgehog képességét. Mivel van a pályámon egy Tuner szörny, visszajön speciálisan. Majd Junk Synchron, Tuning Bell és Clipboard Hedgehogot összehangolom.
És megidézem Power Tool Dragon! Mert mindig ver a temetőbe kerül. Ezért a képesség miatt húzhatok egy lapot. Majd Power Tool Dragon és Turbo Synchrót összehangolom. És szinkronidézem Livestream Dragon! Használom a Livestream Dragon első képességét. Az élpontot visszatöltöm 4000-re. Aztán aktiválok egy csapdát. Full Summon! A temetőmből visszajöhetek egy szinkró szörnyet. Visszahívom Ancient Fairy Dragon. Majd használom még egyszer a Full Summon képességét. Kilógok a kezembe egy lapot. És visszahívom Black Rose Dragon. De most annyi pontot kéne fizessek, amely most Black Rose-nak a támadó pontja. Ezt megállom azzal, hogy kidobom a Synchro Keeper. Használom a képességét, kivonom őt és Steam Synchrót, és ebbe a körbe most szinkronozhatok vagyok a temetőből. És szinkronidézem Blackwing Dragon! Aztán használom még egyszer a Full Summon képességét. Eldobok a kezemből egy lapot, és visszaadom Black Rose Dragon! Majd használom Lapsing Dragon második képességét. Magán kívül mindenkinek megváltoztatom a szintjét. Mindegyiknek egyes szintűre fejlesztem. És most Livestream Dragon, Ancient Fairy Dragon, Red Dragon Archwinder, Black Rose Dragon, Black Rose Dragon. Összehangolom! 12-es szintű szinkroidézés! Jelenj meg! Shooting Quasar Dragon! Quasar! Támad az egyik kuribót! Állj! Mirror Force! Nem tudtad? Shooting Quasar Dragonnak az a képessége, hogy körönként megállhatok vele egy spell, trap vagy szörnyefektet. Megállom a Mirror Force-t. Quasar! Támadj tovább! Aktiválom Kuribi képességét. Körönként egyszer megállok egy támadást. Shooting Quasar Dragon második képessége. Annyiszor támadhatok vele, ahol nem tudom szerint használtam az idézéséhez. Quasar! Támadj tovább! Aktiválom a második csapdámat, Zero Gravity. Minden szörnynek megváltoztatom a csata pozícióját. Így Quasarral nem támad. Francba! Ezt nem hiszem el! Szedek egyet, és gyere! Eljön. Húzok. Aktiválom a Soul Taker. Elpusztítom a Shooting Quasar Dragonodat. Cserébe kapsz 1000 életpontot. Falcon, ilyen gyorsan felejtesz. Használom Quasar képességet. Körönként megadva egy spell trap vagy szörnyefektet. Megállom a Soul Taker. Akkor aktiválom Kuribe képességét. Kivonom az összes Kuribót, és megidézem a Kuribanditát. Kuribandita képessége. Feláldozom őt. Felhúzok a pakliból 5 labot, és ha van közte szörny, azokat a temetőbe kell küldeni. Nincs szörny, mind jön a kezembe. Aktiválom a Monster Reincarnation. Eldobok egy lapot a kezemből, és visszaveszem a temetőből a Dark Magician. Aktiválom a Shallow Grave. Mindketten visszahívunk egy szörnyet a temetőből védelmi állásba és lefordítva. Én visszahívom Jack Sniper. Jó, én Rescue Warrior-t hívom. Aktiválom a Legend of Hurt-ot. 10.000 életpontot. Feláldozok egy harcos típusú szörnyet a pályámon. Aztán a temetőből kivonom Eye of Timaeus-t, Fang of Critias-t és Claw of Hermos. És így megidézhetem Legendary Knight, Timaeus, Critias, Hermos. Aktiválom Hermos képességet. Kiválasztok egy szörnyet a temetőnkben. Azt kivonom, és annak a szörnynek megkapja a képességét. A Dark Paladin választom. A képessége pedig az, hogy 500 támadó pontot kap mindkét játékos térfelén és temetőjében lévő sárkányok után. 8 sárkányról van szó. Ez 4000 pontot jelent, vagyis most 6800-as. Critiusszal megtámadom a Set szörnyedet. Hermosszal megtámadom a Shooting Quasar Dragon. Állj! Kivonom a temetőmből Shield Warrior-t, és megfogom a támadásodat. Akkor a csatakör alatt aktiválom Timaeus képességét. Egyesítem őt a 2 lovaggal. És megidézem Timaeus, the Knight of Destiny. Az ő támadó és védelmi ereje megegyezik a feláldozott lovagok támadó és védelmi erejével. Vagyis a támadó ereje most 12400.
Timaeus-szal megtámadom a Shooting Quasar Dragon. Quasar! Nem baj! Mivel elpusztult, kapok egy Shooting Star Dragon! Azt hiszed, mi? Aktiválom a Change of Heart-ot. Áthívom tőled a Shooting Star Dragont. Ne! Hogy rohad már meg! Nem volt normál idézésem, szóval feláldozom a két szörnyet. És lehívom a Dark Magician. Szetelek egy lapot és te jössz. Én jövök. Húzok. Hát mivel nagyon más nem tudok tenni, úgyhogy szedek egyet és passzolok. Én jövök. Húzok. Dark Magician, támadj direktbe! Azt hiszem, mi? Eldobom a kezemből Swift Scarecrow, és nekem a támadást, és vége a Butterface-etnek! Akkor te jössz. Én jövök. Húzok. Aktiválom a Converging Wishes. Vagyis, ha van 5 vagy több szinkronsága a temetőben, kapok egy Stardust Dragon. És szerintem bőven van. Jelent meg! Stardust Dragon! Stardust Dragon támadó pontja annyi, amely az összes szinkron sárkánynak az összes támadó pontja. Ez 23 000. Stardust! Támadj! Én nyertem Falcon. Kösz a játék. Ez mi? A csapdalapom segített. Relay szó. Ha nullára csökkenne az életpontom, akkor megidézhetek a kezemből egy szörnyet. És amíg az a szörny a pályán van, addig nem veszítem el a párbajt. Aztán a másik csapdalapom, Dark Illusion. A 2000 vagy annál magasabb támadóponttal rendelkező varázslók nem pusztulnak el csatába és kártya effektel. Francba! Normalizem Synchro Explorer. Használom a képességét. Viszonyulj vele Junk Synchro és Synchro Explorer. Összehangolom. És Synchro idézem Junk Warrior-t. Köröm még egy Stardust bonusba megy. Te jössz. Én jövök. Húzok. Állj! Köröd elején aktiválom a Synchro Strike-ot. És Junk Warrior kap 500 támadó pontot. Aktiválom a Thousand Knives-ot. Ha van a tér felvenni egy Dark Magician, elpusztíthatom az egyik szörnyedet. Elpusztítom Junk Warrior-t. Na, basszus! A Dark Magician Girl támadó állásba fordítom. Dark Magician! Dark Magician Girl! Kötétik el roppanás! Én nyertem. Majd még találkozunk. Én már kezdek rá érezni. Szerintem fussunk neki még egyszer. Jó. Akkor hajrá. Én jövök. Húzok. Aktiválom a Pendulum Core. Kidobom vele Dark Wurmot és kézbe adok 2 Pendulum Magician-t a paklimból. Harmonizing és Xianke. A Pendulum zónába rakom Time Gazer Magician. Dark Wurm Effect. Visszajön a pályára és kézbe keres egy 2-0-t. Aztán Foolish Burial. Pakliból kidobom Testrudot. Normál idézem Harmonizing. Aztán a 2 Pendulum szörnyemet Link idézéshez használom. Jelenj meg Electrumite! Electrumite Effect. Pakliból bedobom az extra deckembe Oddice Pendulum Dragont. Pendulum zónába rakom Gate Zero-t. Aztán aktiválom Electrumite képességét. Leszedem Gate Zero-t, és az extra deckemből visszaveszem Oddice Pendulum Dragont. Majd húzok egy lapot. Pendulum zónába rakom Xianke Magician. Pendulum idézés. Az extra deckemből megidézem Dragon Caller-t és Gate Zero-t. Kezemből Harmonizingot és Oddice. Harmonizing effektjével megidézem Dragon Pulse meg. Electrumite-ot, Harmonizingot és Dragon Pulse-t Link idézéshez használom. Link! Jelenleg Borello Dragon. Oddice-t és 2-0-t Exceed alapanyagként felhasználom és megidézem Oddice Absolute Dragon. Aztán felhasználom Xianke Magician képességét. Absolute Dragon rank 7-ből level 7-re vált. Használom Dragon Caller Magician képességét. Ebben a körben ő most Felcaster helyett Dragon lesz. Aztán Oddice Absolute Dragon és Dragon Caller Magician
Axis alapanyagként használom fel. 7-es rangú Axis Pendulum idézés. Jelenj meg Odd-Eyes Raging Dragon. Odd-Eyes Raging Dragon képessége. Eltávolítok egy lefordított egységet, és minden lapot elpusztítok a térfeleden. Mindegyik lap után 200 extra támadó pontot kap, és kétszer támadhat. Állj, Borrello Savage, negálom! Eldobom Effect Wailert, és negálom a Borrello Savage képességét. Raging és Borrello, üssétek! Szép volt, Falcon, csak itt tovább. Én jövök, húzom! Használom Galaxy Soldier képességét, eldobom a kezemből Master of Legendet, és nagyon speciálisan Legend képességgel kapok kézbe egy Blue Eyes White Dragon. Használom Galaxy Soldier képességét, kézbe veszek a paklinkba egy Galaxy Photon Dragon. Használom a Trading, nyilom a kezemből Galaxy Photon Dragont, és húzok kettőt. Majd normalizem Galaxy Claw Dragon. Használom a képességét, nyilom a temetőmből Galaxy Photon Dragon, Galaxy Soldier és Photon Dragon. Link idézésre használom. Link idézés! Jelenj meg! Galaxias Link Dragon! Használom Galaxias képességét. Visszaveszem a paklinkból Galaxias Photon Dragon. Majd kivonom a temetőből Galaxias Claw Dragon. És leívom Golás Serpentet! Mutatok a kezembe egy hósárkányt, és nagyon speciális Blue Eyes Alternatív Dragon. Majd használom a Trading. Kidobom a kezemből Blue Eyes White Dragon. Húzok kettőt. Aztán aktívom a Cartus Consonance-et. Dobom a kezembe egy Master of Legendet, és megint húzok kettőt. Aztán Master of képességét, kézbe adok egy hósárkányt. Szetelek egyet. Majd aktívom a Cartus Sensitive. Vagyis addig húzunk, amíg hatom nem vesz a kezünkbe. Majd az összes szörnyemet Link idézésre azt használom. Link idézés! Jelentek! Sword Dragon! Kijátszom a Monster Reborn. Visszahívom vele a temetőből Blue Eyes White Dragon. Majd aktiválom a polimerizációt. A pályán lévő hósárkányt és kezemben két lévő hósárkányt. Fúziós idézésre azt használom. Jelenj meg Blue Eyes Ultimate Dragon! Aktiválom az utolsó pomat, Mind Control! Vagyis elveszem tőled Black Luster Soldier-t! Aktiválom Dragon Mirror, vagyis Blue Eyes Ultimate Dragon! És a te Black Luster Soldier-et összefúziózom! Jelenj meg Dragon Master Knight! Dragon Master Knight képessége. Ahány sárkány van a pályámon, annyiszor kap 500 támadó pontot. Borrello Savage Dragon, támad Black Luster Soldier, Soldier of Chaos-t! Ebben a pillanatban használom a képességét. Vagyis a Soldierednek a feltámadó pontját először hozzáadja az övéhez. Támadj tovább! Jó, Dragon Master Knight! Üsd ki! Böcsába! Ez nagyon basszó, így már sokkal erősebb a paklim. Hát figyelj Falcon, nekem igazából nem nagyon tetszik ez a format. Na akkor induljunk, mert még sok dolgunk van még. Jó, menjünk.